Nézd a faszom. Nem szereted, de azt tudod, Jó, megnézzük. Bontsd le. Az egészet bontsd le. Csat, így kiterül, jó van. biztos pólóképet. Vagy valami házik. Vagy egy kópaszt. Ez mi? Kocsorban meg meddig egyet. érezzel? Valami. Sokáig meghasználták az összes szerűszót. Várjatok, ez semmi, nem azt mondta vonalzó. Vonalhúzó. Ez jó lesz, de. Az a szerkeszthetőség. Jó rajzolgatás. De azt is bontsd majd. Nem meg lesz, ez Mad Mess. Boldog Mikulás neked. Tudom, hogy nincs mindig elváltsz.